Az elmúlt hét elején kezdte el a felkészülést a kisvárdai csapat, amelynek kispadján Subka Attila ül majd a következő szezonban. Az új vezetőedző munkáját asszisztensedzőként Híres Gábor, Bodnár László és Erős Gábor segíti, a kapusok felkészítéséért pedig Szabó Attila felel. A Debrecennel korábban két bajnoki címet szerző, a Honvéddal a Magyar Kupában győzelemig menetelő szakember televízión kérdésére elárulta, hogy miért mondott igent a kisvárda felkérésére. Az az elképzelés, amit az Attila felvázolt nekem, az mindenféleképpen az elsődleges lehetőség volt arra, hogy én ide jöjjek. Felvázolta azt, amit már régóta látott az ember, hogy az MB2-ből, amikor felkerült a csapat, milyen irányba ment el a futballjuk. Felvázolta az akadémiának a működését. Ugye azt beszéltük meg vele, hogy nem csak az első csapat, hanem az akadémián is szerepet kell vállalni, együtt kell dolgozni Szentes Lázárral, aki a szakmai munkát végzi. És szeretnénk mindenféleképpen elérni azt, hogy fiatal játékosok bekerüljenek rövid időn belül a csapatba, magyar fiatal játékosok. A kisvárdaiaktól eddig Berriosz, Obradovics, Minka, Protics, Zöldes és Tisler távozott, érkezési oldalon egyelőre Horváth Zoltán neve szerepel. A támadó egy év győri kitérő után tért vissza szülővárosába. Voltak más lehetőségeim, és majdnem úgy ki is csúsztunk az időből, mert hétfőn kaptam az első telefont Kisvárdáról, és ugye nekem már szerdán volt egy klubová választ kellett volna adni, de miután hétfőn beszéltem Révész Attilával, utána megjegyeztünk, hogy szerdán leülünk és beszélünk, úgyhogy onnantól kezdve, amikor már éreztük, hogy közel állunk egymáshoz, akkor jeleztem a másik klub felé, hogy nem lesz aktuális, és utána már úgymond simán gördülékenyen mentek továbbiak. Tegnap már edzettem a csapattal, úgyhogy hál' Istennek sikerült megegyeznünk. Úgy érzem, hogy van bepótolnivalóm, mert ugye nekünk nem folytatódott a bajnokság. Május 20-a utánig edzettem a csapattal, onnantól kezdve után már csak egyéni futásaim voltak, de ugye az már nem olyan, mint hogy csapatba edzünk, úgyhogy úgy érzem, hogy van mit bepótolnom. Az első hetet a Kálosjeményi pályaavató mérkőzéssel zárta a Kisvárda. Subka Attila reményei szerint eredményességgel párosuló harcos futballt játszik majd csapata. Azt nem lehet előre megmondani, hogy milyen játékot játszunk. Ugye minden mérkőzés teljesen más. Ebben benne kell lenni a védekezésnek, benne kell lenni a támadásnak, a megfelelő átmeneteknek a játékban. Én azt hiszem, hogy egy olyan csapatot szeretnénk azért látni a pályán, amelyik az első perctől kezdve az utolsóig megalkuvás nélkül küzd, ami azért jellemző volt, én úgy gondolom, eddig is a Kisvárdára. Szeretnénk azt, hogyha minél többet tudnánk a labdát birtokolni, azokkal az ellenfelekkel szemben, akivel ezt meg tudjuk tenni, és szeretnénk azt, hogyha eredményesebbek tudnánk lenni, mint ebben az időszakban volt a csapat. A Kisvárda szerdán az NB2-es Kazincbarcik, a szombaton pedig a szintén másodosztályú DVSC ellen lép pályára. A folytatásban két első osztályú szlovák együttes, az Újpest és egy másik hazai NB1-es csapat szerepel az ellenfelek között. A bajnokság nyitófordulójában az újonc Budafokhoz utazik majd Subka Attila együttese.